Varró Dániel. E-mail. Hát el vagyok egészen andalodva. És gyönge szívem íme reszketeg, mióta éjjelente hajnalonta veled titokban e-mailezgetek. Nem kell megszólítás, se semmi cécó, és az se baj, ha nincsen ékezet. Csak kebelembe vésődjön-e négy szó, hogy önnek új levele érkezett. Az egész világ egy linkgyűjtemény. Az emberek, a tárgyak benne linkek. Bárhova kattintok, te tűnsz elém. Te vagy felvillanó websájtja mindnek. Te dobogsz bennem, mint versben a metrum. Föltettem háttérnek a képedet. És míg körülöttünk szikrázik a chatroom, látlak, miközben vakon gépelek. Hiába nem láttalak még, az embert, ha minden betűd mégis eleven. Ha érezlek, mint kisújjam az entert. Van nulladik látásra szerelem. Varró Dániel. Metró. Hát elkapott ma kis cicám az ellenőr a metrón. Nem volt érvényes matricám. Kívánom, bárha lett volna. Leszállított. Az alagút most én előttem ásít, és eljutnom több, mint bonyolult a kívánt állomásig. És még kattog egyre távolabb haladva lent a metró, halkan kattog a bőr alatt az ember szíve dettó. Ó, bár ne kéne lógnia, föladva minden elvét, ez itt egy allegória, ha nem tűnt volna fel még. Hisz látod, éppen így megyek, hogy földerítsem úgy ám felszín alatti énedet a lélek mélyvasútján. De megvívnám bár érted, ó én, héroszok tusáját, nem jutok el hozzád a szó szűk labirintusán át. S a vágy metróján, hol az ok zord ellenőre szétcsap, mint potyautas utazok, az kell, hogy mondjam én csak. Mert nincsen matricám, sem más. Jegy, bérlet, bármi érvény, a benned rejlő állomást, hogy egyszer is elérném. És meglelve benned messzi, tág, mély állomások mását, meghallgatnám a bőrön át a szíved kattogását.